Drága Frodóm, egyszer megkérdezted tőlem, elmeséltem-e neked mindent, amit a kalandjaimról tudni kell. Azt őszintén kijelenthetem, hogy az igazat mondtam, de talán nem egészen meséltem el mindent. Zsákos Bilbo, keresek valakit, aki osztozna velem egy kalandban. Nem tűnhetek el csak úgy az ismeretlenbe, elvégre egy zsákos vagyok. Várj! Zsáklapból! Bilbo, engedd meg, hogy bemutassam Filit, Kilit, Oint, Dant, Galint, Balint, Bifurt, Bofurt, Bomburt, Dorit, Norit, Orit és a csapatunk vezérét, Tölgypajzsos Szorint. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, the pines were roaring on the height, the winds were moaning in the night, the fire was red, it flaming spread, the trees like torches blazed with light. Nem tudom garantálni a biztonságát. Megértem. És a sorsáért sem vállalok felelősséget. Lesz miről mesélned, amikor visszatérsz? Hát megígéred, hogy visszatérek? Nem. De ha visszatérsz is, nem leszel ugyanaz, aki voltál. A Hobbit. Váratlan utazás. Zsákos Bilbo a nevem. Zákosz? Mi az, hogy zákosz? Drága szár.